Sziasztok! Köszöntelek titeket a mai videóban, és nem új munkaasztalon van, ez lesz a mai projektünkhöz az anyag, mert a gyalumhoz szeretnék egy ilyen kis szekrényt alá csinálni, hogy ne a földön legyen, és lehessen bele valami pakolni. Gyorsan átjöttem ide a gyalupadomra, ide felraktam a gyalut, és meg szeretnénk mérni most egy-két méretet, például az asztaltól a lapjáig, és a kerekeket. Ezek a kerekek a lapjuktól idáig milyen magasak, mert ezt a lapot pont olyan magasra szeretném csinálni, mint a munkaasztalom, hogyha gyalulok, akkor az egy síkba tudjak gyalulni, és a fa ne akadjon meg sehol, és ezt ki szeretném mérni. Ezen fogjuk most kiszámolni, egy kis rajzocskát készítek róla. Kimértem a gyalumat, ez a 64 mm magas, a kerekek 100 mm magasak, a munkaasztalom az meg 1005 mm magas, 1005-ből ki kell vonnunk a 164-et, és akkor kapjuk meg azt a méretet, amilyen nagynak a doboznak kell lennie. A matematikai tudásaim alapján kiszámítottam, hogy ennek a doboznak 841 mm magasnak kell lennie. Egyenlőre az anyag szükségletünk 2 darab 811x500-as és 2 darab 600x500-as. Mikor ilyet számoltok, figyeljetek arra, itt például hogy a súly fölülről fog rákerülni, ezért a felső lapokat, felső és alsó lapokat azok fogják be a két külső lapot, hogy az erő az ne két csavaron lógjon, vagy négyen, hanem az egész függőleges lapoknak az élén feküdjön föl a gyalunak a súlya, mert nem könnyű, tényleg ez 30 kg, ez a gyalu. Ezt úgy kéne, hogy az alsó-felső lap van kívül, és belülre kerülnek az álló külső lapok, amin van a súly, és nem fordítva, de hogyha ezt csináljátok, ne felejtsétek el levonni kétszer az anyagvastagságot a hosszúságukból, mert különben magasabb lesz, és nem lesz pontos. Ez egy 15 mm-es OSB lap, ugye itt 30 mm-t kell levenni, és hogyha ez 30 mm-rel nagyobb, figyeljetek arra, hogy ez pontos legyen, hogy a legkevesebb anyagveszteséggel tudjam kivágni. Ezt a legegyszerűbben a Cutlist Optimizerba tudjátok megcsinálni, ez van Mac-re, Windowsos gépre, iPhone-ra, meg Androidos telefonra. Ezt a Play Store-ba, App Store-ba le tudjátok tölteni, ez egy ingyenes szoftver, egy elég egyszerű, nagyon ilyen 90-es évekbeli computer dizájnja van, de egyszerű, működik, megbízható, ingyenes, ez tényleg nem reklám, ez csak ajánlás. Még egy, hogyha ilyen lapokkal szeretnétek dolgozni, amit boltba vettetek, és az élét szeretnétek felhasználni, ami már megvan, mindig nézzétek meg, hogy derékszögben van-e, mert ez sajnos nem mindig van így, úgy mint az én esetemben. 60 centire van benne 2 mm, ez elég sok, ezt sajnos ki kell vágnunk belőle, és ezt mindig nézzétek meg, ahol csak tudtok, nézzétek meg, derékszögben van-e. Beállítottam derékszögbe, 1-2 mm-t levágok, és akkor derékszögbe kéne lenni az egésznek. Ha fűrészsel, ilyen hangos dolgokkal dolgoztok, mindig hordjatok fülvédőt, poros dolgokkal, főleg OSB-vel, vagy rengeteg a ragasztó. Nagyon káros a tüdőtöknek, egy porszívóval, egy félig meddig jó elszívóval szívjátok el. Tökéletes. Ezt a darabot kell 60-asokra fölvágni. És itt is, mint a fúrásnál, mindig tegyetek alá valamilyen fát, hogyha fűrészeltek, hogy ne vágjatok bele az asztalotokba. Nem szeretném azt a nagy alumínium sínt rászorítani, mert az nagyon nagy, és megteszi bármi fa, ami egyenes, szóval ha nincs ilyen hosszú alumínium sínetek, vagy bármilyen ilyen sínetek, akkor egy fa, amit belenéztek, ez egyenes, ez is teljesen megteszi. Mielőtt még folytatnánk a munkát, én ezt nagyon szívesen lecsiszolnám, hogy egyrészt ne nagyon tudjam megsérteni a kezemet munka közben, és hogy a végén összeépített állapotában ne kelljen nagyon sokat csiszolni, csak egyszer átmenni és kész. Én ezt most felcsiszolom egy 120-ig. Csiszolás után jöhet az összerakás, én ezt megint ragasztani és csavarozni szeretném, így a legstabilabb, de most a csavaroknak szépen elő is fúrjuk a lyukakat. Mondjuk nem ártana a jó oldalon fúrni, rövidebbik oldalára fúrjuk a csavarokat, az 50-es részére. Most olyan tipikus hiba lett volna a 60-as élére szépen előfúrni az összeset és rájönni, hogy nem jó.
tegyetek alá egy lécet, hogy ne szakadjon ki, meg ne fúrjatok bele az asztalotokba. Nekem most van itt egy ilyenem, ez egy ilyen 90 fokba szorító akármi, nem tudom honnan van, a lényeg, hogy van egy ilyenem, és én most ezzel szeretném megcsinálni, ha nektek nincs ilyenetek, úgy is meg lehet csinálni, csak szerintem így sokkal egyszerűbb, oda lehetne állítani, meg lehetne csinálni, de ez elég macerás lenne. De lesz még egy videó, ahol csinálunk ilyeneket. Először a hosszú oldalakat ide beleállítjuk, először ragasztó. Még 4-szer meg kell így néz ki, még derékszögbe van, de hogy ez így is maradjon, kell rá egy hátlap, hogy ez ne tudjon sem erre se elcsavarodni. Meg is lenne a kivágása a hátlapnak, még egyszer derékszögbe be kéne állítani a ráragasztom és rászögelem. És ezt ilyen úszögekkel szeretném, mert attól félek, hogy az ilyen sima fejű szögek kiszakadnak, vagy hát ezek aminek nincs rendes feje, ezért inkább úszögekkel szeretném. Most van az utolsó lehetőség még beállítani, derékszögbe legyen. Tökéletes. Most van derékszögbe. Direkt hagytam túl hosszúra, meg a másik oldalán is 1-2 mm-rel túlnyúl, hogy ezt szépen a másoló maróval tökéletesen egy szintbe tudjuk marni. És ez lesz most a következő lépés, hogy szépen egy maróval körbe marom. Miután befogtam a jó marót, egy olyan másoló marót, aminek a csapágya itt van, szóval nem itt fönt a gépnél, hanem lent, itt van a csapágya. Következőnek rá szeretném szerelni a kerekeket, hogy lehessen gurítani, mert szerintem műhelyben minden bútornak guríthatónak kell lennie, mert borzasztó, főleg kisebb műhelyben meg fogjátok látni, nagyon rossz, hogyha nem lehet gurítani, szóval egy ilyen tipp, mindenki csinálja guríthatóra a bútorait. Na, már kicsit késő van, de meg lesz. Ezek lesznek a kerekeket szeretném rácsavarozni. Ezeknek nem muszáj pontosan valamilyen irányba lenniük, körülbelül legyenek egy helyen és nézzen ki valahogy, szóval szemre bőven elég. De attól félek, hogy ezt ráteszem, ez itt nagyon meg fog hajlani. Nem biztos, de kicsit tartok tőle, ezért bele szeretnék rakni ide alulra ilyen kereszt léceket, hogy ez ne tudja megtörténni. Élőben ti is velem vagytok, hogy összetörik-e vagy sem, ha ráteszem a gyalut. Másnap még mindig nem dőlt össze, szóval elég stabil, de, hogyha nem tudom mennyire látjátok, ez egy picit meghajlott, de nem olyan vészes. Még fölülre ide rá szeretnék csavarozni 2 lécet, amit egy kicsit stabilizálja, egy az, hogy a gyalu ne tudjon előre-hátra csúszni, 2, hogy ne tudjon ennyire meghajolni a lapja. Erre a 2 lécre gondoltam, ezt még meg kell gyalulni, most már hála Istennek nem kell a földön kuporogva gyalulni, hanem tudjuk az új gyaluállványon gyalulni. Méretre vágtam, és következőnek ezt megint ragasztani és csavarozni szeretném. Ugyanezt meg kell csinálni a hátsó felén. Kicsit macerás lehet megszorít. Ez az egyetlen út, amit láttam, hogy ezt egy nagy... Az igen. Mivel így még bele tud menni a por a szekrénybe, ezért szeretnék rá egy ajtót.
Mivel én ezt most nem nagyon szeretném tovább bonyolítani ilyen speckó zsanírokkal, pont volt itthon még 2 ebből a ilyen nagy, teljesen normális zsanírból, ezekkel szeretném megoldani. Egy-két dologra kell figyelni, például így szerettem volna rárakni, csak ezeket nem lehet 90 fokba így hajlítani, ezért ez nem megy. Ezért csak úgy tudjuk megoldani, hogy ez így ide kerül, ez az egyik oldalra megy kívülre, a másik meg megy befelé. Ezzel egyetlen egy probléma van, az, hogy itt ez a zsanír része, ez ugye itt eláll, és ezt bele kéne marni a fába, ezt feljelölöm, és utána mehet a marás. Beállítottam a marómat, ez egy 12-es nútmaró, és így beállítottam, hogy így pont jól tudjon marni, és akkor miatt belekezdünk a marásba, tényleg mindig vegyetek föl marásnál, főleg, hogyha nem szívjátok el egy szemüveget, akkor is, hogyha egy kicsit bénán néz ki, tényleg nagyon fontos, hogy ne menjen semmilyen szálka, főleg OSB-nél, most el sem tudom szívni, nagyon fogja dobálni magába azokat a kis szilánkokat, és ez tényleg nem menjen bele a szemetekbe, és egy fülvédő persze. Ez itt most szépen belemegy, ez itt már nem lóg ki, de itt ez a lapvastagság, ez itt még túl lóg, és ha rátesszük az ajtót ide, akkor itt mindig 1-2 mm eltérés lesz, ezért a zsanírt még bele kell marnom az oldalfalba. Kicsit megvágom, hogy ne szakadjon ki a szála. Nem is marjuk, hanem gyors vésővel levéssük. Tökéletes, ezt még megcsinálom alul. Fel szeretném jelölni a lukakat, ahol lesznek majd a csavarok. Ezeket óvatosan elő szeretném fúrni, hogy egy kicsit könnyebb legyen a csavarokkal beletalálni a lyukakba. Tegnap még gyorsan lecsiszoltam ezt a táblát, és hogy még ugyanolyan legyen, mint a többi része az egésznek, most még gyorsan össze szeretném csavarozni. Most föl szeretném jelölni a lyukakat, előfúrni, hogy könnyebb legyen fölcsavarozni, miközben ott lóg. 10-szer 2,5-re kell egy lyukat jelölnem, és oda kerül az első csavar. Óvatosan előfúrom, és ezt ne fúrjátok teljesen keresztül, csak egy picit 1-2 mm-t fúrjatok meg, hogy a csavar könnyebben megkapja. Így elég is lesz. Egy csavart fölcsavarozunk, onnantól már a többi könnyebben fog menni. Így, tökéletes. Most már középen is van az ajtó, és még gyors összecsavarozom teljesen. Még van egy fogószerű kéne rá, meg egy mágnes, hogy ne nyíljon ki. Ismét ezeket a konyha szekrényeknél szokták használni, ezeket a mágneseket, amit így itt van egy ilyen mágnes, amit így rá lehet csavarozni, meg egy ilyen kis fémlapocska, akkor az így viszonylag erősen megtartják egymást. Fémlapocskát nem az ajtóra, és ezt a mágnes részét ezt meg ide fölülre. Még egy, hogy figyeljetek, ne úgy szereljétek be, a mágneses fele egy síkba legyen a bútorotoknak a külsejével, mert akkor el fog állni. Ugye még rákerül ez a kis fémlapocska, szóval ezt úgy kell beszerelnetek, hogy ez a kis fémlapocska legyen a fronttal egy síkba, mert csak így lesz jó. Sőt, 1-2 mm-rel hátrább is tenném, úgyis meg fogja tartani, és akkor biztos be fog csukódni. Ezt a mágnest ilyen 2 darab 2x35-ös csavarral szeretném fölcsavarozni, ezeknek ugye arra kell figyelnetek, hogy a feje beleférjen ebbe a kis lukba, ami a fejének való, mert hogyha nagyobb, szétrepeszti ezt az egész műanyag darabot. Megtörtént az, amit nem szerettem volna. Nem is húztam meg teljesen, csak egy picit. Széttört az egész mágneses cucc. Pedig tényleg a csavar az belefér, a feje is, és még meg se volt húzva rendesen, csavarozás közben széttört az egész. Találtam egy új mágnest, próbáljuk meg ezzel, hát ha ez nem törik szét, most már ennek jó lenne, ha ez nem törne szét. Akkor még egy tipp, hogy ugye most így becsukjuk, és így nem nagyon tudjuk megnézni, hogy hova kell csavarozni ezt a kis fémlapot. Nekem az volt az ötletem, hogy fogom ezt a fémlapot, belerakok egy csavart, oda rakom a mágnest, ahol ennek lennie kell, a csavarral kifelé, és megfogom, és rávágom az ajtót, és akkor a csavar csinált egy ilyen kis lenyomatot az ajtóba, és oda kell becsavarozni a kis fémlapunkat. Aztán fölcsavaroztam mind a kettőt, elsőre ugye nem ragadt meg a mágnes, ez azért volt, mert a csavarnak a feje, ez túlságosan kiállt a mágnestől, és a csavar feje eltartotta a fémlapot a mágnestől, és így nem tudtak rendesen összeragadni. Aztán megpróbáltam egy csavarral, aminek kisebb volt a feje, és azzal tökéletesen működik. Én szerintem erre nem is teszek fogót, mert
simán meg tudom itt fönt fogni. El is érkeztünk a videó végéhez, készen is vagyunk, berendeztem még, bepakoltam a gépeimet, amiket ide szerettem volna tenni. Ha tetszett a videó, iratkozz fel, lájkolj, és találkozunk jövő héten. Sziasztok!